Sziasztok! Megnézzük, hogy van a szeretet kedves. Mi újság vele? Mit lehet róla tudni, hogy mi történik? Mi történik az életében? Hogy van veletek? Hogy fordulna hozzátok? Vagy nem fordulna? Szóval erre vagyunk most kíváncsiak. Úgyhogy lássunk is hozzá, és talán már tudjátok, hogyha ugyanilyet szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok, csak személyeset, magatokról szólót, akkor a leírásban megtaláljátok a helyet. Úgyhogy ez a szeretet kedves, akinek az energiája most itt van, ő hogy van, mit lehet róla tudni, ez itt a kérdés. Beleragadt a múltba. Ez jött, amikor raktam ki közbe, és tulajdonképpen azt láthatjuk, hogy a múltban szerencsésnek érezte magát valamiért. Úgy érezte, hogy tulajdonképpen neki jó élete van, a vágyai azok nagyjából teljesülnek, és úgy zajlik az élete, hogy az úgy kielégítő egy darabig. És egyszer csak érkezett a kijózanodás, a felébredés, hogy lehet, hogy mindez hamis dolog volt, lehet, hogy mindez önbecsapás volt, vagy valaki más játszott vele. Ezt nem tudom, majd még esetleg rákérdezünk, és talán kiderül, de minden esetre ez egy kijózanító pillanat lehetett az ő számára, és elképzelhetőnek tartom, hogy most van olyan pillanat az életében, amikor azt kívánja, hogy bárcsak visszamehetne oda, abba a vak állapotába, amikor még nem érkezett meg a kijózanodás, amikor még abba a kis álomvilágban élhetett, amit ő megteremtett. Itt most azt érzem nagyon, hogy ezt jelenti, hogy beleragadt a múltba, hogy visszakívánkozik oda. És amikor ilyen történik, hogy visszakívánkozunk a múltba, az azért történik, mert nem vagyunk hajlandók szembenézni a valósággal. Nem vagyunk hajlandók szembenézni és vállalni a felelősséget azért, amit tettünk, illetve elmulasztottunk megtenni. Őszintén szólva, én is így éltem nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok időt, és amikor ráébredtem ugyanígy, hogy egyfajta kis saját álomvilágban éltem, és kizártam azokat a figyelmeztető jeleket, amelyek menet közben is szóltak, hogy ez hamis dolog, vagy hamis élet, amiben élek, arról sorozatosan nem akartam tudomást venni. Ő is ezt éli meg. És ő most azt választja, hogy nem hajlandó ezzel szembenézni, ellentétben velem, amikor erre rájött, hogy megdöbbentő ez a dolog, és nagyon fájdalmas tud lenni, de az egyetlen út, ami előre visz, amiből igazából jobban tudunk kijönni, az, ha belemegyünk ebbe a fájdalomba, amit a felébredés jelent. És mit tudom én, ideig, óráig az fájdalmat okoz, mármint szembesülni a valósággal, de utána nagyon is felszabadító tud lenni. Ő ezt egyelőre nem vállalja be. És azt látom, hogy ő itt van most. Nem akarja, tehát ő még nincs abban az állapotban, hogy ő így szembe merjen nézni. És ehhez azt tudom mondani, hogy azt tapasztaltam, hogy amikor a sors ezt így látja, hogy mi nem vagyunk hajlandók szembenézni dolgokkal, ami nyilvánvaló, sokan mondják nekünk, de mi azt mondjuk, leintjük őket, hogy
ti nem értitek, nem érzitek azt, amit én, akkor, akkor elérkezik egyszer egy olyan pillanat, amikor aztán nem ilyen finom módon derülnek ki a dolgok, mert itt még egyelőre azt látom, hogy ő neki ez a a szem kinyílása, az elég finom módon történt, de akkor most meg is kérdezem, hogy a hamisságra mit tudható meg. Hát azt, hogy nem örült neki, és nagy változásra lenne szüksége ahhoz, hogy ezt ő képes legyen befogadni. De ő ellenáll ennek a változásnak. Egy új szakaszt kellene indítani. Tehát amit mondtam, hogy az egyetlen út az előre menekülés, a szembenézés, a beismerés, hogy igen, ezt tettem, igen, láttam volna a figyelmeztető jeleket, de nem akartam róla tudomást venni, igen, ez így volt a múltban, de most lehetőségem van változtatni, úgyhogy beleállok, bármennyire is fáj. Na, ezt jelenti itt a halál, hogy beleállok, bármennyire is fáj, mert, itt a remény napja, mert tudom, és itt a hit próbálja, hogy tudom, hogy ami ezután következik, az jobb lesz. Nem biztos, hogy olyan értelemben, mint ahogy az előző életszakaszt megélte, mert lehet, hogy nem olyan értelemben lesz jobb, hogy ugyanúgy lehet buliba járni, ugyanúgy lehet ezt közös összejöveteleket csinálni, vagy magánutakat csinálni. Nem, egyáltalán nem biztos, sőt, valószínűleg ezek a dolgok, amelyek őt leginkább, neki leginkább problémát okoznak, azokon kell változtatni. És ő valahol ezt a tudatalattiában tudja, ezért nem akar ebbe beleállni. És itt erről ezt kellene tennie. Na de akkor megnézzük az ajándékra, kérnék szépen, itt még a múltra, hogy ez hogyan volt. Lehetséges, hogy erre utalás történt már korábban. Az is lehet, hogy amikor ő találkozott a szívének választottjával, az a találkozás őt elgondolkodtatta, és akkor ő neki már ez felderengett, hogy az eddigi életében ő is felelős. De nekem olyan ez, minthogyha ezt ő nem akart volna tudomást venni róla. Olyan, minthogyha ő ez mondjuk saját magában megküzdött volna magával, és azt mondta volna, hogy ez hülyeség, ez nem így volt, ez mégiscsak jól láttam, és jó volt. Tehát itt is azt erősítik meg a lapok, amit itt láttam, hogy ő neki már volt korábban egy ilyen finom szembesítés akkor, amikor a szívének választottjával találkozott, vagy ő elgondolkodtatta esetleg az ő viselkedése, az ő kívánsága, az ő vágyai, vagy az ő élete, tehát valami, amit tőle látott és tudott, és elbizonytalanította, de nem volt elég ahhoz, hogy ő változtasson. És itt megint azt mutatják, hogy a sors ezt követően elhúzta a függönyt, látja, de megint még visszamenekül, tehát nem áll készen arra, hogy ő megváltoztassa az életét, legalábbis most úgy látom. És akkor megnézzük, hogy ez a szívének választottja személy te vagy-e. Erre vagyunk kíváncsiak, hogy ennek a szeretett személynek a szíve választottja az a néző el, úgyhogy kérdés az, hogy mit gondol a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak.
ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban. Lehetséges valamilyen körülmény, amelyiket ő okol, külső körülményt okol azért, mert valamiért, ami hozzád kapcsolódik, majd mindjárt rákérdezünk, és a sorsot is okolja. Nem csak azt a külső körülményt, akit itt az özvegyasszony jelent, mert ő jelenthet egy társat, jelenthet egy környezetében lévő személyt, de jelenthet bármilyen más körülményt is, a nagy társadalmi különbségtől az iskolázottságbeli különbségig bármit jelenthet itt az én értelmezésemben, ami nagyon-nagyon megnehezíti a veled kapcsolatos gondolatait, vagy problémát okoz benne, de középpontban úgy érzi, hogy úgy éli meg, hogy a sors az, amelyik őt bántja. Megnehezíti, akadályokat gördít, akár még a munkáját is, munkájában is akadályozza, és ha ezt így végig sorolom, akkor ez az élethelyzet, amikor nem vagyunk a saját utunkon, amikor nem a sorsfeladatunkat, az életfeladatunkat és a sorsfeladatunkat csináljuk, letértünk róla, vagy már rég elhagytuk azt a kereszteződést, ahol le kellett volna kanyarodni, és csak megyünk tovább a saját magunk által kijelölt úton, ami nagyon más. És ilyenkor szokott az történni, hogy azt érezzük, hogy a sors bánt bennünket, sőt, ilyenkor van az, hogy külső körülmény is bánt, sőt, a munkánk is bánt, sőt, az anyagiak is elfogynak, aztán utána következik a betegség, gyakorlatilag ezt mind-mind beveti az élet, az energiák, mielőtt aztán kihúzza alólunk a talajt, és belelőtt a szakadékba, és azt mondja, hogy akkor most menjél csak vissza a helyedre, mert ezt már tovább nem csinálhatod. Vannak ilyen helyzetek. És ő most veled kapcsolatban azt éli meg, vagy azt juttatod az eszébe, hogy ő neki mennyi baja van, ami akadályozza őt, hogy hozzád közelítsen. És most ez jön, hogy hozzád közeledésben akadályozza. De valójában igazából ez az ő sorsfeladatának a megélése az, amit nem csinál, és ez akadályozza abban, hogy közeledjen hozzá, de akkor itt a betegségre kérnék szépen, hogy azzal kapcsolatban mit tudhatunk meg. Igen, itt ahol hármas kapcsolatról van szó, tehát ahol ennek a szeretett személynek van valakije, vagy neked van, mint nézőnek valaki, akkor itt azzal összefüggésben érzi ezt a nehezítést, hogy ott van az a kapcsolat, és ott van annak a problémák, és hogy azt hogyan lehetne megszüntetni, illetve annak a megszüntetése, vagy az ahhoz való túlzott ragaszkodás az, amelyik a problémát okozza. És itt akkor megint egy olyan karmikus dolog jut eszembe, hogy amikor így két személy párkapcsolatban, vagy ilyen kapcsolatban együtt van, és nagyon megromlik a kapcsolat, ott biztos, hogy, és jönnek ezek a problémák, amiket felsoroltam, de jöhet az, hogy sorozatosan, úgy kezdődik, hogy sorozatosan elromlanak a dolgok, a berendezések, áramszünet van, nincsen gáz, valahogy nálunk tönkre megy a tévé, vagy szóval rengeteg ilyen apró kis problémával indul,
az autó nem indul, pedig elvileg semmi baja. Na, ezek az első figyelmeztető jelek, hogy haló, kérlek, nézz körül magadnál, mi a helyzet. Nem tudjuk, de ez így működik. És ilyen jellegű problémákkal küzd, ami elgondolkodtatja. És akkor megkérdezzük az ellenséget, hogy ott mivel küzd. Néhány esetben, ahol gyermek is van a képben, az lehet, hogy a nehézségek között időről időre a gyermekeknek a megnyilvánulása is bekever, mégpedig úgy, hogy emlékeztetik őt arra, hogy kötelességei vannak vele szemben. Igen, de amint láttuk az előbb, ő nem akar szembenézni az életének a tetteivel, és ilyenkor, ha a gyermekek is figyelmeztetik, akkor az nem azt jelenti, hogy ő egyszerűen fegyelmezett, felelősségteljes emberré válik, ha ott nem, akkor így sem. Tehát itt csak azt éli meg, hogy emiatt ő szomorú, és egy további ok az arra, hogy mást hibáztasson. És a katonatisztre is kérlek, mint a munkára, hogy mi a helyzet. Hát lehetséges, hogy megszűnt a munkahelye, illetve az is lehetséges, hogy olyan munkahelyváltoztatás vagy történik, ami nem szereti, amit kifejezetten utál, de a pénz miatt elvállal, és ezen szeretne változtatni, hogy ne azt csinálja. Tehát, hogy olyat találjon, amit valamennyire élvezés, és nem csak utálattal jár be. Tudom, hogy sokan járnak így dolgozni, de minden esetben, ha ilyen munka van, az megint csak arra utal, amit az előbb is mondtam, hogyha nem olyan helyen dolgozunk, amit szívesen csinálunk, vagy legalább részben szívesen csinálunk, mert persze mindig van olyan időszak az embernek, amikor besokal, de hogyha egyáltalán nem szeretjük, amit csinálunk, hanem csak muszájból, akkor az megint ilyen sorsfeladattól, vagy sorsvezetéstől eltérő utat jelöl, és akkor ilyenkor érdemes, főleg ha már szól a belső hang, hogy változtatni kell, akkor érdemes hallgatni rá. És itt erről van szó, hogy ő szeretne ezen változtatni, mert ő nagyon nem azt éli, vagy nem olyan munkája van, amit szeretne, amit szívesen csinálna, inkább így mondom. És akkor megnézzük azt, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak a néző iránt ennek a személynek, milyen érzései vannak. Jaj, de jó, végre olyan szép lapok jöttek ki. Felkavaró az érzése, mert lehetséges, hogy a legutolsó találkozásotok az nem volt teljesen sima. Lehet, hogy voltak viták, lehet, hogy olyan beszélgetés volt közöttetek, ami őt zavarta, vagy felkavarta. Lehetséges olyan is, hogy te elmondtad azt, hogy mit szeretnél, lehetséges, hogy elmondtad azt, hogy milyen elvárásaid vannak vele szemben, és ez ő neki problémát okozott. Viszont, ami nagyon jó, te vagy a szívének a választottja, ez ide középre jött ki, tehát az ő érzései mind körülötted forognak, de legalábbis
ezt jelenti így a középen elhelyezett, nálam ezt jelenti a középen lévő szerelmes nő, és nem csak így a testi vonatkozásban jelented a szívének a választottját, tehát nem csak a vágy uralja őt, vagy vonzza őt hozzád, hanem a lélek. És itt megjelent a kedvenc lapom, az utazás, mert az mindig azt jelenti, hogy jó, itt történik végre valami, és nem csak a belső világot nézegetjük, úgyhogy lássuk az utazásra, mi jön ki. Milyen plusz információt kapunk. Hát, jobban is el tudtam volna képzelni. Most nem jött össze, de szóval azt látjuk, hogy ő azért rendesen oda teszi magát abban, hogy elgondolkodik a kapcsolaton. Ha neki van kapcsolata, vagy neked van kapcsolatod, akkor azon agyal, hogy az hogyan működött a múltban, illetve ha nincsen, akkor hogyan működhetne, és a múltbeli tapasztalataitól hogyan tudna megszabadulni. De ez ilyen aktív gondolkodást jelent, tehát ez nem csak vagy nem azt jelenti csak így az utazással, hogy ő ilyen elméleti síkon foglalkozik, hanem azt jelenti, hogy ő így konkrétan azon gondolkodik, hogy mi mit jelentett, mi hogyan volt, az miért úgy volt, az miért azt jelenti, és akkor ezt hogyan lehet kikerülni, tehát hogy nem csak ilyen elvévedezős módon, ahogy alapjában véve az özvegy férfi jelenteni a remetességet nálam, hanem itt ilyen nagyon is logikusan, bölcsen, okosan végig gondolva lehetséges verziókat, a múltat elemezve, ezt jelenti nálam így az utazással egybe kötve. És akkor megnézzük a bosszúságot, hogy mit jelent itt. Lehetett köztetek a vita. Lehetséges, hogy egy találkozás, az, mint ahogy mondtam, nem úgy sikerült, vagy egyáltalán nem is jött össze, ahogyan azt elterveztétek. Más esetekben meg összejött, de nem úgy sikerült, és ennek a kicsit negatív tartalma az, ami ezt egyébként nagyon szép érzést, amit irántad érez, mert tényleg te vagy a szívének, lelkének a választottja. Úgyhogy ezt egy kicsit beárnyékolja, de nem annyira. Szóval az volt a kérdésünk, hogy mit érez irántad? Hát ezt, hogy a szívének, lelkének te vagy a választottja. És ezzel ő nehezen tud megbirkózni, de nem is csodálom, hogyha ugye az első kérdésnél is már az jött ki, meg utána a következőnél is, hogy ő nem akar felelősséget vállalni, még nem kész rá. És ezzel sem kész. És lehetséges, hogyha nem úgy jöttek össze a dolgok, ahogyan elterveztétek, az is azért volt, mert ő még nem kész rá. Például, amikor valaki újra és újra megmásítja azt, amit mond, vagy nem tartja be az ígéreteit rendszeresen. Ő nem egy felelősségvállaló ember, neki ezzel még komoly feladata van, és ezt meg kell oldja. Úgyhogy, és most például olyan energiák jönnek, ami bizony erre kényszeríti rá, úgyhogy amit itt az első kirakásnál itt a hamisság lapjával érzékeltem, az lehetséges, hogy pontosan ez az energia most, ami van, hogy na akkor tessék kinyitni a szemet, és lásd az életedet úgy, ahogy mások látják, lásd és csináld azt,
amit kellene tenni. Úgyhogy megnézzük, hogy csinálja-e. Szóval mire várhatunk, mire számíthatsz, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, tehát mire számíthat a néző ettől a személytől, mi várható vele, tőle. Jönni akar, és nem jön. Azért ezt meg hogy képzeli? Szóval itt van a vágy, itt van a hirtelen felindulás, az elindulás, és lehet, hogy meg is tervezi, még az is lehet, hogy kimegy az udvarra, de hogy nem biztos, hogy elindul, az is valószínű. Lehet, hogy megállítja valaki, vagy ő magában megy el a bátorsága, vagy ő magába gondolja, mit szólna hozzá, meg nem tudom, hogy hogyan váltatok el, és lehet, hogy azt gondolja, hogy ha most ő most beállít, akkor mit fogsz te szólni hozzá. Úgyhogy az utazásra kérnék szépen, hát ha ott jön ki valami olyan, hogy mégiscsak te lesz ebből. Nem biztos. És a veszteség? Agyal, nem indul. Váratlan örömre is kérnék szépen. Mert újra és újra föllángol benne a szerelem, a szenvedély, a tűz, az indulni akarok, és menni akarok, és újra, és olyan, minthogyha mindig elbizonytalanodna, mindig. Nagyon nagy problémája van ott azzal a felelősségvállalással, azt hiszem, ami az első kérdésnél kijött, tehát, hogy ő neki bele kellene állni az élet feladatába, de ehhez valószínűleg egy nagy döntést kellene hozni, és az is látható, hogy ő nehezen dönt, nehezen hozza meg a döntéseit, de ezt tanulni kell, és ez a sors feladata, és nagyon sok mindenkinek ez a sors feladata, hogy megtanuljon dönteni. Nagyon nehéz igazából dönteni, főleg amikor az ember mondjuk már ilyen 45-50 környékén jár, akkor nagyon nehéz olyan horderejű döntéseket meghozni, ami az életében jelentős változást hoz. És kevesen képesek rá, főleg, hogyha úgy élte le az eddig életét, hogy mindig elmenekült előle, akkor ilyenkor nagyon-nagyon nehéz. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy te vagy a szívének, lelkének a választottja, újra és újra csak rád gondol és vágyik utánad, és ezt az erős érzést érzi, és remélhetőleg te leszel az, akihez jönni is fog a következő néhány napban. Itt most ünnep következik, úgyhogy még az is előfordulhat, hogy az ünnepen csak úgy betoppan, mert azért ebben a veszteségben az is benne lehet, hogy máshol veszít. És amikor elgondolkodik, gondolhat arra is, hogy nélküled üres az élete, és ez a gondolat ráviszi arra, hogy na akkor csapjunk a lovak közé és menjünk. Úgyhogy itt ez is benne van ezekben a lapokban. Mindenkinél másképp. Ha ez így rád érvényes, vagy valamit magadévá tudtál tenni az elmondottakból, és ezt megírod a kommentben, nagyon megköszönöm. Nagyon szívesen olvasom a kommentjeiteket. Ha egyéni vagy személyes kirakást kérnétek, így, hogy konzultációval is ezeket mind át tudnánk beszélni,
a leírásban található elérhetőségen kérjétek, e-mailben, lehet Facebookon is, meg a Whatsappon is, mindenhol, de az e-mailt azt hamarabb észreveszem, és hamarabb tudunk ott kommunikálni. Mindenképpen érdekes. Ha úgy tűnik, vagy úgy tetszik nektek, hogy megérez egy lájkot tőletek, akkor kérlek, lájkoljátok a videót, vagy iratkozzatok fel, ha még nem vagytok feliratkozva, mert így jobban megjeleníti. Hallottam olyat is, hogy nem hozza fel a YouTube, ezért a csengőgomb is, meg a feliratkozás is talán segít abban az algoritmusnak, hogy elérjen hozzátok a videó. De ha mégsem, akkor addig, ameddig személyesen találkozunk, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!